Kellemes napot kívánok mindenkinek, ez az Andrew City Life szokásos hétfői tartalma, ahol most Crash Drive-ban fogjuk folytatni az építkezést. A mai alkalommal pedig arra gondoltam, hogy azokat a City Stations-os tartalmakat, amelyek még eddig nem szerepeltek a játékban, is építsük meg, többek között pedig a nagy vasútállomást, amely tényleg egy hatalmas repülőtér nagyságú vasútállomás, valamint sorra fog kerülni a ingyenes tartalom is, az Iceflake Arena. Nézzük akkor meg ezt a térképet, tehát ez a Crash Drive, ez most úgy néz ki, hogy már jó nagyra nőtt, tulajdonképpen most ez a legnagyobb városom, egy 86 000-es városról van szó, amelynek van egy városmagja, van egy új belvárosi része, kialakítottam itt egy kikötőt, ez már egészen szépen kezd el fejlődni, illetve kialakítottam egy ilyen vidámparki szigetet is. Ezt szerintem azért majd még lehet csinosítgatni, itt nagyobb részt az óvárosi épületeket használtam, illetve mellette pedig kialakítottam egy texasi, floridai típusú épületekből álló kertesházi negyedet. Itt található a Golden Gate Bridge, amelyet a City Skylines előrendelésével lehetett megkapni, és összességében, hogyha leszámítjuk a problémákat, amelyek itt ikonnal jelennek meg, akkor ez egy egészen kellemes város, sokfajta negyeddel, itt van egy üzleti negyed, illetve egy eléggé kiterjedt vasúti és villamos hálózattal, valamint itt ezt elég nehezen sikerült megépíteni, található egy repülőtér is. Magát a repteret a szigeten, azt én már mutattam egy másik városomban. Itt inkább az volt a pláne, hogy ezt a részt kellett úgy megépíteni, hogy a metró valóban el is tudjon itt menni. Kellett hidat is, és egy nagyon hosszú alagutat is építeni. Tehát egy ilyen hosszú alagúton keresztül jön a B vonal egészen idáig a reptérig. És természetesen majd innét még lehet ezt folytatni, könnyen lehet, hogy erre a szigetre fogom majd ezt folytatni. Van nagyon jó hajóközlekedésünk, nem is itt akarom megmutatni, hogy nagyon jó, hanem itt akarom megmutatni, hogy nagyon jó. Ezt a 2-es vonalat például nagyon-nagyon használják, ahova mi most menni fogunk, és ahol mi most építkezni fogunk, közben föl is gyorsítom a játékot, ez itt a Downtown Island lesz, itt tulajdonképpen egy újfajta belvárost kezdtem el kialakítani, és azokat a nagyméretű épületeket, például a központi bankot, ezt itt szépen meg is színeztem, amik nem fértek el a nagy szigetre, azokat ide telepítettem, valamint itt található egy ilyen intermodális csomópont is. Ez egyelőre még a semmi közepén van, de azért van jelentősége, mert itt találkozik az A metróvonal és a B metróvonal, tehát gyakorlatilag mind a kettő metróvonal itt ad egymásnak randevút. És akkor ennek a közelében lehet majd felhúzni ezt a hatalmas nagy vasútállomást, amely egy új kapcsolatot, egy vasúti kapcsolatot fog jelenteni a fő szigettel. Kezdjük az építkezést azzal, amire éppen igény van. Ezek azt hiszem, hogy a lakóházak lennének, de 14,1%-os a munkanélküliség, tehát ott már nem annyira célszerű lakóházakat építeni, maximum kisebb méretű épületeket, úgyhogy arra gondoltam, hogy akkor mivel ez amúgy is egy ilyen intermodális csomópont félesség, hogy akkor építsük meg ezt az Iceflake Arenát, amely nagyon jól fog majd mutatni, ezt pedig nem a sportlétesítmények között fogjuk találni, hanem az egyedi épületek között azon belül is a kereskedelmi épületeknél. Tehát akkor ide kéne megépíteni ezt a
szép, nagy, egyedi épületet, amely a tamperei jéghoki arénát próbálja meg utánozni, és akkor arra gondoltam, hogy tulajdonképpen itt ez mehet úgy is, hogy ide beépítjük a parkolókat, és akkor ide mögé fogjuk majd megépíteni magát az arénát. Az arénát azt el is kezdem betenni, mondjuk igazából ez mindegy, hogy hogyan, de itt látható az aréna, és akkor ide mellé le tudjuk rakni a parkolókat, például így, és akkor szépen lehet adni neki egy természetesebb kinézetet, mert hogy ide úgyis sokan fognak érkezni, és sokan is fogják majd használni ezt az arénát. Már ahol elfér, hogyha nem férne el, akkor kikapcsoljuk a snappinget, és megpróbáljuk egy kicsit forgatni, és akkor úgy el fog férni. Jó egyébként, hogy ennyi fajta parkoló van a játékban, de azt szerintem még jobb lenne, hogyha úgy lehetne őket meghúzni, mint a zónázott épületeket, mert akkor az nagyobb kreatív szabadságot jelentene ebben a tekintetben, de nyilván ugye ezt azért csinálták a készítők, hogy minden egyes alkalommal, amikor új parkolót gyártanak le, akkor lehessen azt elmondani, hogy valami új került a játékba. Holott pedig akár lehetne az is, hogy mi magunk húzzuk meg ezeket. Most ez így már rendben van, az egészen biztos, hogy itt ezeket ki kell innét pucolni, akár végig is ki lehet, itt mondjuk hagyok benne mutatóba egy-két zebrát, az elején meg a végén, és akkor, hogyha ezeket leszedegettem, akkor be is lehet építeni a felüljárót, itt is, és itt is, és akkor innentől kezdve, hogyha ezt bekötjük ide a metróállomáshoz, akkor akik leszállnak a metróállomásnál, azok tulajdonképpen már tudnak is ide menni. Közben megjelent valami kicsi kereslet a kammersálokra is, ez azért nagyon jó, mert ugye a kammersálok egyben munkahelyet is fognak teremteni. Itt én egységesen ezt a Southwest stílust használom az egész városban, ezért is tetszik nekem ez a város, mert ennek a városnak az épületeinek a 90%-a a Southwest stílusban készültek el, és ezért egy rendkívül egységes képet mutat, mégsem mondanám unalmasnak, mert ez egy nagyon változatos csomag, a Southwest Region Pack, tehát találhatóak benne Light Density kammersálok, de a rezidentálok közül is 5 különböző típus, és ami a legjobb, hogy még irodák is vannak benne, amelyre egyelőre nincsen kereslet. Ez számomra egyébként mindig egy fekete ló, hogy miért nincsen. Most azt mondja, hogy azért nincsen, mert hogy vannak még olyan irodák, amiket nem sikerült kiadni, és akkor viszont itt jön a millió-dolláros kérdés, hogy de miért nem sikerült kiadni. Valószínűleg egyébként azért sem, mert hogy például ez a Coruna, ez itt borzasztó nagy veszteséggel működik, tehát elvileg elektronikát igényelne és szoftvert gyártana. Na most nekem akkor itt az a kérdésem, hogy vajon mi a helyzet az elektronikus termékeknek a termelésével, lehet, hogy érdemes lenne ránézni, bár anyagi problémánk egyáltalán nincsen, sőt szárnyal a költségvetésünk, mert 379 000-es pluszban vagyunk, de azért mégiscsak érdemes lenne ránézni, hogy ugyan mi az, ami hiányozhat, akár csak ha az elektronikát nézzük. És akkor azt látjuk, hogy amit fel akarnak dolgozni, az jóval több, mint amennyit mi gyártunk, és ennek következtében van egy laza 200 tonnás hiányunk. Ez pedig abból adódik, hogy valószínűleg a nyersanyagok nincsenek elegen, nem sikerült annyit importálni, illetve behozni, hogy legyen elegendő mennyiségű elektronika, és ez jelentheti azt is, hogy nincsen elég
ásványkincsünk, mint ahogyan nincsen is, mert a minerals az kőből készül, itt a kőből pedig iszonyatos hiányunk van. Ez az egyik dolog, a másik pedig, hogy nem csak ásványok, hanem műanyag is kellene hozzá. A műanyag pedig rögtön érdekes, mert kettő nem alapvető nyersanyagból készül, hanem feldolgozott nyersanyagból, tehát készül vegyszerekből, kemikáliákból, ebből hiányunk van egyértelműen, amely visszavezethető a nagymértékű olajhiányra, tehát ez azt jelenti, hogy olajból és kőből kéne többet termelni. Nézzük, hol van olaj, illetve hol található kő. Olaj az itt található például, és elvileg ezt ki is termelik, de ahol még van, az mondjuk akár itt egyszerre van hal és olaj is, illetve itt található. Megnézzük, hogy ez a terület ki van-e sajátítva. Gyanítom, hogy még nem, és hát ugye az a probléma vele, hogy ezzel az iszonyatosan sok területet kéne megszerezni, zömmel a tengertől, 5.400.000-ba kerülne, és 270 000-es fenntartású havonta. Most vegyük azért ezt meg, ez azt jelenti, hogy lazán 40 000-nyi profittól búcsúztunk, de lehet, hogy hosszú távon azért ez meg fogja nekünk érni, és akkor nézzük meg, hogy hogyan tudunk ide olajkutat építeni, illetve hogyan tudjuk a tankerekkel mindezt beszállítani. És akkor nekünk az olajfúró torony kéne, de ezt az olajfúró tornyot, ezt csak innét fogjuk tudni elindítani, tehát ez nem a Specialized Industry-ba lesz. Kettőfajta olajfúró tornyunk van, az egyik az, ami a csővezetékes szállítás, a másik pedig az, ami itt szépen hajón keresztül szállítaná ide, de az látszik, hogy túlságosan messze van, tehát akkor ez azt jelenti, hogy valahol ki kéne alakítani egy újabb ilyen olajfinomítót. Ez itt nagyon meredek lesz, de megpróbálom megtenni, ami tőlem telik, amikor azt jelenti, hogy ezt itt le kell nekünk sorjázni, hát valahogy mondjuk így, még így sem lesz, ez egy egyszerű történet, mert valahogy majd föl kell jutni ide, de remélhetőleg sikerülni fog. Most megpróbálom első körben azt, hogy ezt meg tudjam építeni. Igen, ez az offshore oil drilling lenne, csak ugye itt meg az a probléma, hogy a hajónak, pontosabban a kompnak az útvonala van itt, úgy, hogy ezt akkor nemes egyszerűséggel elküldjük erre, ebből semmi problémánk nincsen. Most akkor megépítjük ezt az olajfinomítót, ezt leraktuk, most valahogy úgy kéne ügyeskedni, hogy ez így még pont beférjen, és most kéne összekötni valahogy ezt, ez innentől kezdve már menni fog, így szépen kanyarban, csavarban föl tudjuk ezt küldeni, és itt pedig egy kis ilyen küldeszekkel le tudjuk zárni, és akkor most jön egy nagyon fontos lépés, tehát megfogom, és addig kell húzni, amíg nem csak, hogy a móló megjelenik, hanem ez a két kék emberke is meg nem jelenik. Most indulhat az olajtanker, innentől kezdve van olajunk, és akkor megmutatom még a csővezetékes olajszállítást is. Ez a Compliant Oil Tower Platform, és itt akkor arra kell figyelni, hogy pontosan illeszkedjünk a csőhöz, és ez csak úgy fog megvalósulni, hogyha úgy visszük az egeret fölé, hogy pontosan így zölden jelenjen meg. Na, ekkor lesz jó. És ez egyébként nem olyan könnyű, tehát ezzel egy picit bűvészkedni kell. És az egészen idáig kell, hogy tartson. Itt már egyszerűbben megjelenik ez a zöld karika,
és akkor így innentől kezdve itt is pumpálni fogja az olajat. Jó? Tehát akkor így fog működni a csővezetékes szállítás, és a rend kedvéért még itt azért ezt szépen bekötöm, valamint itt ezt is összekötöm, hogyha majd valamikor itt a komp kell, hogy elmenjen, akkor el tudjon menni ebbe az irányba. Itt láthatóan iszonyatosan nagy a forgalom, itt majd gondolkodni kell azon, hogy milyen más lehetőségek vannak annak érdekében, hogy el tudjunk ide jutni. Az a probléma, hogy jelen pillanatban a hajókon kívül csak ez az egyetlen egy híd az, ami eljut erre a szigetre, erre a szabadidő szigetre. Azt tudom megcsinálni, hogy mivel látom azt, hogy inkább befele vannak, többen, mint kifele, hogy felépítek egy 4+3 sávos aszimmetrikus utat. És akkor innentől kezdve, akik befele jönnek, azok könnyebben fognak eltalálni ide. Hát ez nem feltétlenül a legszerencsésebb, tehát akkor legalább ezt így kéne megcsinálni, hogy természetesebben kapcsolódjon, meg ugye nem is lenne jó, hogyha a forgalom rögtön 7 sávról leszűkülne 2 sávra, az nem lenne túl egészséges. Most úgy látom, hogy a flow az már jobban megfigyelhető, és amit egyébként még lehet csinálni, ez igazából csak abból a szempontból lehet lényeges, hogy a kukásautók majd könnyebben jussanak el, meg valamivel realisztikusabbnak is néz ki, hogy itt ezt nem szintben keresztezem, hanem egy alul vagy fölüljáróval. Ahogyan persze engedi, ez mindig egy izgalmas kérdés szokott lenni a CS-ben, hogy mit enged és mit nem enged a játék. Én mondjuk meg mindig szeretem ezeket megerőszakolni, vagyis feszegetni a határokat. Esetleg még egy körforgalmat is ide lehet tenni. Hopp, az ott el is tévedt, és akkor innentől kezdve szerintem már sokkal jobb a olajtermelésünk. Még mindig egyébként elég komoly hiányunk van, mert 672 a nyersolajból, tehát akkor ez azt jelenti, hogy nyugodtan akár még újabb olajkutakat is ki lehet jelölni. Rá is nézek, hogy hol van még olaj. Igazából szerintem ide még el fog férni egy olajkút, egy ilyen csővezetékes, és akkor itt is tulajdonképpen már ide is be lehet kötni, amint pedig azt látjuk, hogy megindul az áramlás, most már ez látszódott, akkor abban a pillanatban már rendben vagyunk, rendesen jön az olaj a csővezetékből. Akkor nézzünk ide vissza a belvárosi részbe. A metróállomások környékén egyébként szeretem, hogyha üzletek vannak, mert az sokkal reálisabban néz ki. Közben ránézünk arra, hogy még mindig 14% a munkanélküliség, ami azt jelenti, hogy majd akkor kéne egy új ipari negyedet is létrehozni. Ugye az ipari negyedeknek a kérdése az azért mindig problémás, mert hogy meg kell nézni, hogy merről merre felé fúj a szél, akár ide vagy ide lehetne létrehozni az ipari negyedet, csak hát ugye akkor nagyon nehéz lenne megközelíteni azt a részt, úgyhogy arra gondoltam, hogy mivel itt van ez a Montrose nevezetű negyed, így ide rögtön lazán le lehet rakni pár gyárépületet, és akkor itt ezt majd szépen ki lehet bővíteni, ahogyan szeretnénk. Ez amúgy is, ez a Montrose, ez inkább ilyen bérházas, szegényebb negyednek lett számva, ami nem feltétlenül azt jelenti, hogy itt szegény emberek laknak, de itt egyébként pont a poor, tehát a szegénység jellemző ebben a Montrose negyedben, ami nem pici egyébként, mert kb. 4000-en laknak itt,
és ide kiválóan tudunk majd munkahelyeket teremteni, ezt fokozatosan ki lehet majd terjeszteni, hiszen, hogyha megnézem a szelet, akkor ez erre fogja fújni. Talán itt húznám meg a határvonalat, hogy ennél beljebb ne menjünk, mert akkor már érintheti a lakónegyedeket is, és hát majd a későbbiekben el lehet azon gondolkodni, sőt, akár már most is, hogy valamilyen buszjáratot ide bevezessünk. Az ugye látszik, hogy ugye itt már megépítettem ezt az újfajta bypass train station, vele együtt pedig a buszállomás is megépült ide. Talán az, hogyha ezt itt, ami amúgy is kijön ide, ez a 8-as A busz, ezt ide behúzzuk, akkor azzal nem tévedünk nagyon nagyot. Ez így fog jönni odafele, és akkor pedig visszafele is erre el tudunk menni. Lerakjuk ezeket a jobb buszmegállókat, bár a gyárnegyedben ez lehet, hogy már túlzás, de nem baj, hogyha szívesebben fogják használni a buszokat. Hát ilyen szinten már 16. szinten van a városunk, fontos az, hogy mindig bővítsünk valamilyen negyedet. Számomra egyébként meglepő, hogy mennyire meg tud jelenni a kereslethiány, pontosabban mennyire el tud fogyni a kereslet, akár az irodák iránt, de van, hogy a kereskedelmi egységek iránt is egészen egyszerűen elfogy a kereslet, illetve van a skyscraperöknek egy árnyoldala is, hogy tudniillik az a baj, hogy ezek, de most már szerencsére úgy tűnik, hogy van profitunk, de az a baj ezekkel a hatalmas méretű skyscraper-ös irodákkal, hogy nagyon zabálják a keresletet. Szerintem kezdjük el építeni ezt a nagy vasúti projektet, és hát először megmutatom, hogy mekkora hatalmas nagy épületről van szó, tehát ez tulajdonképpen egy kisebb repülőtérrel vetekszik, össze is tudjuk mérni könnyedén, hogy na jó, hogyha nem is akkora, de a termináljával. A kisebb repülőtér mondjuk még ennél 2-3-szor nagyobb, de mondjuk az, ami a City Skylines egyben az Aviation Station, az már megfelelhet ennek. Ezt én arra gondoltam, hogy csak ide fogom tudni lerakni, ehhez nyilván kell tereprendezés is, meg az utakat is újra kell gondolni. Nézzük meg, mit tudunk az ügy érdekében tenni. Ezt itt le tudjuk pucolni. Igazából szerintem ezt itt végig le lehet pucolni. Nem kell nekünk ide, hogy már itt hegyek meg dombok legyenek. Amúgy is elég hegyes, dombos ez a város. Pontosan ez adja egyébként a szépségét és a nehézségét is. És akkor ide tudjuk megépíteni ezt a hatalmas nagy vasútállomást. Snapping bekapcsol, és kicsi ügyeskedés után ezt ide lerakjuk. Tényleg nagyon szépen néz ki egyébként, későbbiekben meg majd még le is fedjük. Na de miért építettem én ezt ide, kvázi a semmi közepére? Ez majd be fog épülni, azzal semmi probléma nincsen, de azért csináltam ezt így, mert akkor így van arra lehetőség, hogy a városon átívelő vasutat építsünk, illetve utána azt a vasútvonalat, ami innét kimegy, azt be tudjuk kötni ebbe az irányba, ez a Halsey Hemlock irány, így kvázi létre tudunk hozni egy félkört. Ugye a probléma az az, hogy van nekünk itt egy központi pályaudvarunk, de ez a központi pályaudvar, ez csak ezt a részt fogja kiszolgálni. Az új belvárosnak még nincsen pályaudvara, ezt most raktam le. Ennek az épületnek az a nagyon jó tulajdonsága, hogy egyrésztről lehet hozzá adni majd egy metróállomást,
Másrésztről le lehet fedni, majd egy egész botanikus kerttel, ez majd az esztétikum szempontjából fog sokat jelenteni. Harmadrésztről, ami szerintem a legjobb része a dolognak, hogy ezt meg lehet csinálni úgy, hogy ne fejpályaudvar, hanem átmenő pályaudvar legyen. Próbálok úgy beleközelíteni, hogy ez látszódjon is, hogy íme itt van már az alagút, ami majd be fog minket vezetni majd a belvárosba. És akkor ugye ezt a részt kéne összekötni ezzel a résszel, kvázi egy gyorsvasutat létrehozni, de úgy szeretném ezt megcsinálni, hogy valahol viszont ki lehessen alakítani egy közbenső megállót, és ez a közbenső megálló itt a Canarsie-nél tűnik a legjobbnak, hogy ide tudom megcsinálni. Több minden lehetőség van, akár ezt a halfarmot el is lehetne takarítani. Most egyelőre azt fogom megnézni, hogy itt mit tudok ezzel kezdeni, mert itt akkor rögtön van neki egy villamos kapcsolata is, és akkor ezt úgy fogjuk tudni megoldani, hogy ide lerakjuk, megnézzük, hogy milyen vasúti megállók közül tudunk választani, nem a CSS vasúti megállók, mert azok eléggé nagyok. Ugye itt van ez a Small Train Station, illetve itt van ez a kelet-európai Train Station, ez egyike sem rossz, csak még ki kell tágítani hozzá a helyet. Ezzel az a probléma, hogy iszonyatosan nagy, tehát ez esélytelen, hogy ide férjen. Még így is egyébként azért eléggé szépen kell itt nekünk takarítani, mind a highway-ek tekintetében, mind egyébként. Most idéglenesen, ennek itt vége is lesz. Megpróbál megépíteni a lehető legkisebb vasútállomást, de ugye ez fontos lesz, hogy itt tudjunk majd tovább haladni. Hát igen, ez itt egy szintbeli kereszteződés, de hogyha nagyon akarjuk, és nagyon nagy lesz a forgalom, akkor ezt majd lehet úgy csinálni, hogy felemeljük az utat. Most egyelőre ezzel még nem kell foglalkozni. Az lenne a lényeg, hogy össze tudjuk kötni ezt az új belvárossal. Itt már azért nem csinálnék szintbeli kereszteződést, bár egyébként az amerikai típusú városoktól ez egyáltalán nem idegen, és akkor itt például azt lehet megcsinálni, hogy még feljebb emelem ezt a részt, majd pedig itt egészen biztos, hogy akkor járunk jól, hogyha lemegyünk a föld alá, és akkor itt természetesen van egy olyan probléma is, hogy a víz alatti alagút építés az a CS2-ben sem túlságosan egyszerű. Van, amikor tényleg simán engedi, és van, amikor egyáltalán nem. Tehát ez ezért jelenthet gondot, viszont itt az a szerencsénk, hogy van egy narrow boatway-ünk, ami azt jelenti, hogy ez nem olyan bődületesen nagy távolságot jelent, tehát akár ezt így is meg tudnánk oldani, csak ugye itt van a narrow seaway, szóval így mégiscsak ez problémás lesz. És ezek általában menet közben derülnek ki. Ezek a problémák nem baj. Akkor megnézzük, hogy mit tudunk csinálni a másik oldalról. Ugye itt van a vasútvonalunk, ezt tulajdonképpen itt szépen be lehet kötögetni, mondjuk 3 vonalat egyelőre bekötök, a többi az maradhat ilyen fejpályaudvarként, de ha akarnánk, azokat is be lehetne kötni, és itt átmegyünk a temető alatt, és látjátok, így már engedni fogja. Tehát egyébként ez teljesen, nem azt akarom mondani, hogy a játéknak a hangulatától függ, de nagyon random, hogy mikor engedi és mikor nem, illetve hogy honnét húzod meg, az számít. Tehát itt például azt kell, hogy mondjam, hogy tulajdonképpen itt majdnem, hogy simán engedné ezt a dolgot, de
akkor azt kéne megcsinálni, hogy megpróbálunk egy kicsit megemelkedni, ha pedig az úgy nem megy, akkor még mindig van arra lehetőség, hogy csinálunk itt egy ilyen földnyelvet, mert hogy ez például itt baromi meredek. Tehát rögtön ez ugye itt problémás, hogy ez nagyon meredek, és ezért jelzi ki ő is azt, hogy ez neki meredek. Addig kell próbálkozni, amíg nem engedi. Megcsináljuk ide akkor ezt a földnyelvet, amit mondtam, mert így akkor kevésbé lesz vad a fölemelkedés. Talán még megpróbálhatjuk ilyen teraszosan is. Hát ha ezt így akkor jobban fogja tolerálni. És akkor még mindig a föld alatt vagyunk, de úgy tűnik, hogy egy hosszabb rámpával kell operálni, és csak úgy fog ez menni, hogy össze tudjuk kötni az egészet, hogy már itt rögtön az elején lemegyünk a föld alá, és most sikerült összekötni. Hát ez nem volt egy egyszerű szülés, viszont most így már van egy kapcsolatunk a régi és az új belváros között, és akkor menjünk tovább. Még itt se lesz feltétlenül egyszerű, de talán már egy picivel könnyedebb lesz ez a dolog. Éppen, hogy csak elfér. Úgyhogy ezt nem így fogjuk csinálni, hanem itt csak idáig húzzuk be az utat, és akkor megpróbáljuk ezt úgy csinálni, hogy rögtön itt már szerintem mehetünk is le a föld alá, és akkor innentől kezdve már viszonylag sima az utunk, mert már csak azt kell elérni, hogy ide be tudjuk kötni a vasutat. Itt rögtön ugye lemegy a föld alá a vasút, a régi városrész főpályaudvaránál, ami azt jelenti, hogy innét tudjuk majd indítani ezt a vasutat, meg fog állni ez a Canarsie állomásnál, ez azt is valószínűsíti, hogy ide ki lehet alakítani egy teljesen új városrészt, bátran, és akkor így tulajdonképpen megoldottuk azt a feladatot, hogy alagutunk legyen a város alatt. Ezt megnézzük, ez nagyjából zölden jelenik meg, tehát akkor ez azt jelenti, hogy ide be tudunk építeni pár kereskedelmi egységet, a maradék pedig akkor lehet akár a házaké, vagy akár, hogy örüljenek azok, akik itt laknak, parkot vagy sportpályát is beépíthetünk. Vagy akár egy ilyen uszodát, bár az talán kevésbé illik ide, de mondjuk a Leisure Venues-nek ez a basketball centerje, ez szerintem teljesen meg fogja itt állni a helyét, hogy fokozzuk az élvezeteket, még jöhet a kínai épület is. Ezt a sarkot pedig akkor kialakítom normálisan, és így akkor ide is tudnak majd jönni. Az más kérdés, hogy a propokat egyelőre nem használják. Akkor ez itt lesz a Canarsie Station, rögtön megkapják az extrát is, és akkor ezzel még nem vagyunk készen, hiszen ugye van nekem itt kvázi a semmi közepén, vagy most még a semmi közepén, itt a Downtown Islandnél egy ilyen City Station-öm, viszont ezt még tovább lehet gondolni és lehet folytatni. Hogyan? Úgy, hogy egyrésztről kisajátítok itt még területet, igazából mindegy, hogy 3 vagy 4, másrésztről ezt egészen hosszan el tudom vezetni, egészen idáig, hogy bezáruljon ez a kör a Halsey Hemlock állomásig. És akkor azzal létre lehet hozni egy új vasútvonalat. Itt még ez szintén érdemes megvásárolni, mert akkor el fogunk férni, és akkor ide be tudok építeni egy közbenső állomást, mert akkor itt mind a 2 metróvonalra lesz lehetőség átszállni, ezt egy picit meg kell csavarintani, ezt a körforgalmat leszedem, azért, hogy ide el tudjon férni a
vasútállomás. Például ez a kelet-európai Region Pack-kel elérhető vasútállomás, ez nekünk teljesen jó lesz, és akkor innen lehet ezt tovább gondolni. Ezt azért gondoltam így csinálni, hogy ide is beépítünk egy vasúti megállót, ugye ez most a Downtown Connect, mert akkor így mind a kettő metróra át lehet szállni, és akkor nem kell azt megcsinálni, hogy még visszakanyarítom ide a metrót, hanem az A vonal az mehet majd erre tovább, egészen a sziget széléig, a B vonal pedig mehet erre fele, és tulajdonképpen itt már vége is lesz, mert hát itt már tényleg csak nagyon apró szigetek találhatóak, bár ugye tereprendezés következtében azért arra lenne lehetőség, hogy még tovább terjesszük ki ezt a történetet. És akkor most azt fogjuk csinálni, hogy még ide is beépítünk legalább egy kisebb, vagy akár közepes vasútállomást. Ezt egyelőre le fogom zárni, de megépítem, hogy a későbbiekben, hogyha majd ide beépítkezek, akkor már ne legyen azzal probléma, hogy nem tudom megépíteni. Az az érdekes egyébként, hogy a Small Train Station és a Medium Train Station is nagyjából ugyanakkora, de a Medium Train Station az 30-as komfortot biztosít, tehát érdemes lehet tekintetbe venni, hogyha több pénzetek van, inkább azt építsétek meg. Itt már azért próbálom elkerülni a szintbeli kereszteződéseket, menjen ez a vonat minél gyorsabban, egy picit majd el kell kanyarodni, az nem probléma, ezt itt lezárom, az extrák persze fölépülhetnek, van ez a Station Services, ami kisebb üzleteket és egy kávézót jelent, és akkor az lenne a lényeg, hogy ezt itt kössük össze ezzel az ággal. Ugye itt már tulajdonképpen ez a rész megvan, csak folytatni kell, illetve ide kell becsatlakoztatni. Ide egészen biztos, hogy tudok még majd egy vasúti megállót felhúzni. Nyilván ez is a semmi közepére fog menni, de én most csak azt szeretném megmutatni, hogy miután a City Stations-ös épületek, azok nagyon nagyok, tehát ezeket mindenképpen meg kell gondolni, hogy már az elején építsük meg, most ezt megépítjük, tapasztalati pontok szempontjából tök jó lesz, lezárjuk, és akkor innentől kezdve össze is lehet kötni ezzel a résszel. Ugye itt van nekünk egy nyitható hídunk, és jó lenne akkor úgy tervezni ezt a dolgot, hogy a továbbiakban is ez a Narrow Seaway, ez mehessen. Nem biztos, hogy ki fogjuk használni, de például itt ezt össze lehet kötni. A Narrow Seaway az már elég arra, hogy a tengerjáró hajók is közlekedjenek rajta, ne csak a kompok. Egy picit le lehet ereszkedni, és akkor itt már mehet is ez a emelhető híd, és itt pedig folytatjuk ezt a részt. Ugye ez az a híd típus, amit csak így lehet megépíteni, és mennyire jó lenne, ha nem a Subway-jel akarnám összekötni, mert azért nem kötődött össze. Tehát ez az a híd típus, amit csak úgy lehet megépíteni, hogy ha valamennyire fölemeled a tereptől, tehát így már nem fogja engedni, nem baj, itt át tudunk menni a sima vasút vonalra. Ez igazából csak egy érdekesség, ezt már szerintem New Liberty városban mutattam, hogy így is lehet, hogy akár a magas vezetésű vonalakat is ezzel a kékszegélyű vasúti sínnel építed. Aztán majd a későbbiekben, ha nagyon-nagyon kell, majd még ide is lehet építkezni, és akkor folytassuk ezt egészen a Houthig. Itt van még egy probléma, itt szerintem valószínűleg megint
ezt a típusú hidat kell eszközölni. Nagyon presszionálja egyébként a játék, hogy ilyen típusú hidakat építsünk, ami nem feltétlenül realisztikus, de most már akkor sikerült ezt ide megalkotni, és én még azt is megcsinálnám, hogy itt ezt bekötöm a kocsiszínhez, itt majd ezt, hogyha akarjuk, ki lehet bővíteni, amennyiben elfér, és akkor itt lenne a Halsey Hemlock nevezetű vasútállomás, amely én már most tudom, hogy biztos, hogy tumultus lesz, hogyha ide 2 vonat fog érkezni egyszerre, tehát akkor arra gondoltam, hogy próbáljunk meg egy ilyen 2-s vasútállomást beépíteni. A Medium Train Station, tehát akkor ebben különbözik, hogy ez egy picikét magasabb, tehát a magasságát tekintve nagyobb, és akkor ezt itt így be lehet kötni, és innentől kezdve van egy jó hosszú vasútvonalunk, amelyet majd még utána lehet bővíteni. Create a new line. Kezdjük innét, tehát a régi főpályaudvartól meg fog állni ez a vonat a Canarsie-nél, utána jön ez a City Central Station, utána jön a Downtown Connect, és ez lesz majd a Márványhegy, vagyis a Marble Hill. Most még egyelőre itt nincsenek házak, tehát itt még egyelőre nem fog megállni, így a következő és egyelőre a végállomás az itt, ez a Halsey Hemlock nevezetű közös állomás lesz, ahol egyben találkozni is fog a regionális vonattal. És örülök neki, hogy úgy sikerült ezt megépítenem, hogy közben nem történik vágányváltás. Bár a vonatnál ez talán kevésbé probléma, mint a villamos esetében, lévén, hogy ritkábban fog közlekedni. És akkor így meg is vagyunk a 3-as számú vonallal, 9 darab megállója lett, és akkor majd mindjárt meglátjuk, mennyien fogják használni. Az első fecskék már elindultak, még amit meg tudunk tenni, és amit azért fontos lenne, hogy megtegyünk, hogy ide be tudunk vezetni egy buszjáratot, akár egyébként ez villamos is lehetne, de a villamos az nem nagyon tudna kapcsolódni a többi vonalhoz, tehát akkor mindenképpen egy zsákvonalat kéne létrehoznunk, ami egyébként nem probléma, mert ilyen zsákvonalak vannak, csak ez nem akkora méretű ez a belváros, hogy indokolna egy önálló villamos vonal létrehozását. Viszont itt ugye vannak buszvonalak, és akár még egy újabbat is ki tudunk jelölni, megépítjük ezt az új Small City Bus Station-t, és megnézzük, hogy melyek azok a részek, amelyeket a buszvonal még nem tárt fel, mert akkor azzal is lehet valamit kezdeni, akár ide is bemehetünk, és azt nézem, hogy akkor merre lehetne, milyen irányba lehetne ezt elvinni. Amikor már ilyen nagy a város, akkor annak van egy olyan előnye, illetve szépsége, hogy sokfelé tudunk menni, és egyre nagyobb eséllyel tudunk olyan buszvonalat építeni, amely valóban kihasznált is lesz. Itt talán a kertek alatt el tudunk menni, biztosítani tudjuk a villamos számára is a kapcsolatot. Próbálom azt, hogy olyan részeken jelenjen meg a busz, ahol eddig még nem, és hogyha vannak ilyen felszálló csillagoknak, akkor az a jó jel, hogy ott használni is fogják. Itt úgy látom, hogy van egy felhagyott szakasz a busznak, ezt lehet tovább gondolni. Itt van a Nostrand, és van egy ilyen központi busz megálló is. Egyébként azt nézem, hogy viszont még itt mindenképpen lehet keresni valója a busznak, hiszen itt nagyon sok iroda van, és akkor szerintem idáig lehet ezt elvinni, ez egy ilyen központi buszállomás.
ugyan kicsi buszterminál, de már most is 4 darab busz végállomásozik itt, és akkor ezzel megalkotjuk a 10-es A járatot. Úgy jelöltem egyébként őket, mint Bécsben, hogy a busz mellé odaraktuk azt is, hogy A. Egyébként közben, annak ellenére, hogy eléggé kint van, már így is 28-an várnak, akkor alkossuk meg ezt az új buszjáratot, aztán majd úgy is látjuk, hogy milyen fajta korrekcióra van szükség. Természetesen menjen be ide, a régi központi buszállomásra, és akkor erre tudjuk tovább elhozni. Már ugye annak idején Florában, és ezzel elég sokat szenvedtem, hogy mennyire bonyolult tud lenni már a hálózat egy idő után. Aha, és ez csak így tud itt kimenni. Ez nem a legjobb, de talán nem annyira tragikus, mert hogy az egy dolog, hogy én hogy gondolom, hogy megy, de nem biztos, hogy a közlekedési feltételek is adottak mindehez. Na itt álljon meg, mert itt 2 villamosra, és át tudnak szállni, és akkor szépen így megyünk egészen a kicsi buszterminálig, és azt próbálnám meg, hogy ide behúzom, hogy mindegyik busznak legyen egy külön indulási pontja. Itt mindenképpen a Wyckoff irányába tegyük meg ezt a kitérőt, és akkor így tudunk tovább haladni, egészen vissza a belvárosba. Hát ilyenkor már egyre hosszabb buszvonalak szoktak születni, itt majd ezt a megállót még meg lehet csinálni. Itt ez nem feltétlenül lenne szerencsés, hogyha így kéne rákötni, tehát akkor most megpróbáljuk ezt így egyelőre, és majd itt úgyis ezt be fogom tudni húzni, bár nem biztos, mert hogy valóban ezt csak így lehet elküldeni, így. És akkor itt majd még kialakítunk egy külön buszmegállót, ami tulajdonképpen biztosítja a metró kapcsolatot, csak nem kell bemenni a buszállomáshoz. És akkor így készen vagyunk, a 10-es A busszal, ami akkor downtown buszunk már van, akkor ez lesz a City Station bus, és adunk neki városhoz jellemző sárgás-barnás színvilágot. És akkor még itt ígértem, hogy berakok pluszba egy megállót, sikerült egy kapcsolatot ide tennünk. Hát igen, szívem szerint ezt itt úgy építeném föl, hogy legyenek itt irodák, csak az a baj, hogy inkább a lakóházakat igényli a játék, annak ellenére, hogy 14%-os munkanélküliség van, és a munkanélküliségre kaptunk is 2-es mínuszt. Így azután egyébként ez egy elég érdekes dolog, hogy meddig lehet fejleszteni a városainkat, mert hogy ténylegesen van ennek egy korlátja, hogy meddig tudjuk ezt kiterjeszteni. Én azt szoktam ilyenkor a 16.-17. szint környékén már, vagy még később, hogy általában akkor rámegyek a kertes házakra, mert azok mindig könnyebben beépülnek, bár azok is növelik a munkanélküliséget, úgyhogy tuti, hogy egyébként az irodákkal kéne valamit csinálni. Amit még gondoltam, hogy nem kell feltétlenül ennek a vonatnak itt megállnia, hanem még ide, erre a kertvárosias Hemlock részre ki lehet terjeszteni, hogy növeljük a forgalmat, és akkor itt ezt megpróbáljuk úgy megalkotni, hogy már ne legyen lehetőleg szintbeli kereszteződés, hanem leküldjük kicsit a föld alá, és így akkor sokkal jobban tudjuk ezt az egészet menedzselni, kiterjesztjük, szerencsére ez nem egy nagy történet, csak a kattint húz módszerrel kell ezt megcsinálni. Annyi, hogy van, hogy az embernek esetleg elszáll a keze, de akkor is meg lehet ezt csinálni, ez egyszer, és természetesen átváltotta a másik vágányra, ami nem kellett volna, mert hogy neki ez a rövidebb út, már pedig a játék ezt így fogja
értelmezni, de akkor ez így most már jó lesz, tehát akkor ez itt már nem is a Hemlock Station, hanem a Halsey Connect. Connect-tel jelölöm azt, ahol a két vasútvonal találkozik, sőt, hogyha még nagyon akarjuk, akkor tudjuk odaírni, hogy Station. Itt mindenképpen megépíteném a felüljárónak a másik ágát is, az ott lemaradt. Persze ez könnyebb mondani, mint megtenni, de ha itt előbb ereszkedünk le, akkor talán sikeresen meg is tudjuk oldani, és igen, és pontosan így, akkor ez így megvan, és mint egy final touchként még elnevezzük ezt a megállót, amely pedig nem más, mint a Hemlock Station. És nézzük, mit alkottunk. Bár eléggé beszaggat a játék, sajnos, de talán azért lehet látni, hogy hogyan néz ki ez a 3-as számú vonal, és nyilván ezt majd egyre többen fogják használni, ahogyan egyre inkább épülnek be majd ezek a részek. Köszönöm szépen, hogy megnéztétek ezt a videót, és akkor találkozunk a következő videóban, valamint hamarosan jön egy olyan tartalom tervek szerint, ami egy teljesen új városépítő játékról fog beszámolni, érdemes lesz ezt is megnézni. Legyen szép napotok, jó játékot, sziasztok! Ja, és mi az, amit elfelejtettem? Hát a botanikus kertet. Elég jó, de nekem, mint vasútmániásnak jobban tetszik, amikor nincsen lefedve.